Na hello, sziasztok! Hát visszatértem. Ó, egy kicsit hangos a játék. Vagy nem is tudom. Hát ő... nagyon kitárulkozott. Folytatni kellene itt a küldetésünket. Annyi minden van. Ja, itten egyébként el tudnánk vele beszélgetni, de most nem megyek vissza, mert még ugye ezen felesleges. Most én úgy gondolom, hogy nincs kijelölve a főquest. Na hát úgy néz ki, hogy itt van a közelben. Ja igen, folytatódik a teszt, azért még ezt a részt itt... Jaj, egy kicsit akad most. Ezt a részt még ezzel az másik felvevő programmal veszem. Hát ha is jobb, aztán lehet, hogy jobb lenne ezt hanyagolni, és az eredeti. És nekem tényleg a másiknál a rosszabbnak tűnt, hogy elmosódott. Tehát torrent, na tessék, kész katyvasz van a fejemben. Elden Ring, Dark Souls és Arci az már így keveredik. Na, szóval azt akartam mondani, hogy Fobosz. Szóval Fobosz hegyeket mász, tehát szakadékokat ugrat át, de egy ilyen piacos, vagy ilyen piactérre nem tudunk belovagolni. Ajaj. Támadok otthonához megyek, ahogy nézem. Ezt nem teljesen értem, hogy... valamiért nagyon akad. De ennyire nem szokott. Kifejezetten zavaró. Na jó, hát próbálkozzunk, én azt mondom. Nem tudom, mi történik. Mindig van valami. Kettes szintű, hát ez nem kéne nagyon. Most nincs is olyan a fejben, úgyhogy biztonságban vagyok. Na, vegyüljünk el itt a házak között. Lehet, hogy a vihar egyszerűen kész letett a technikára. Part of Athens I doubt Pericles is proud to talk about. There has to be a clue around here somewhere. Na, kígyó. Most tényleg? Aj! Ez az. Kígyó! Elő a fákja. Snakes. Like the ones that were meant to kill Metiochos.
Hát nem csak őt, az a baj. Igen, de erről nem beszélünk, ugyebár. És miről nem beszélünk, az meg sem történt. Igen. Snake bites. And someone hid the body. Though I have a feeling this death was an accident. Szerencsétlen. Meg is ölték, mert még megetették félig a kígyókkal, gondolom. Még mindig az X-et nyomom. C. It looks like the thugs who attacked Metiojos weren't the masterminds behind this plot. No. This must be the house of Metiojos' attackers. But the letter proves they're just tools in someone else's plan. Egyébként ezt miért ilyen hangosan beszélem meg What the fuck are you magammal? doing sniffing around my house? You attacked Metiojos. I found the snakes, the letter from your friend, and a body. All here. Boraktis. We all knew the risks. Change don't happen without a bit of blood being spilled. Na. Why kill Metiojos with snakes? We're prisoners in our own city because of Pericles and his crooked friends. The snake dealer told us it's time to send a message. Time they suffered. Hát, hogyha megmarja egy kígyó, és ráadásul olyan, hogy így elég hamar elhalálozik, akkor valószínűleg azért annyira hosszú ideig nem fog You can't szenvedni. take the law into your own hands. Now I need to decide what to do with you. Cleon says it's time we took the city back from the elite. Time to fight. Don't matter what you do to us. There will be others who follow our lead. Ez igaz. I know someone gave you those snakes. They used you to do their dirty work. I want to know who. He's a real hero of Athens. No puppet of Pericles is going to stop him. Értem. Tehát, hogy így Don't be someone's puppet. Tell me where the snake dealer is. All right, all right. He's got a camp just outside the walls. Sells his snakes from there. It's not too late to make a difference, but we have to work together. Maybe you're right. You didn't have to show us mercy. But where do we start? Start here. This district is your home. Ignore the politicians and concentrate on where you can make change. Thank you. We will try. Na, hát ez ilyen pozitív. Hát kész, hát ennyi. Tehát megtérítem őket, utat mutatok nekik. Ennyi. Kérem szépen. Egyébként itt oldalt nincs semmilyen kis jelölés. Jó, igen. Szegények piaca. Hát valószínűleg lesz itt valami quest, de először a jó szokásokhoz hívem. Inkább a questet követem, és akkor amit kimarad, azt megcsinálom, mert én tényleg az Origins-be futottam vele, hogy abba, hogy így elkezdtem így mindent kimaxolni, és aztán ilyen 58 000-szer vissza kellett menni. Igen, közben félig eltörtem a láb. Jó van, ez beleférne. Viszont mindig elfelejtem ennek a madárnak a nevét. Valami, tudom, hogy valami busznévhez hasonlít, azt hiszem. Szegény. Ikarus? Nem tudom, de... hogy a hülye kígyó. Hát jó, mondjuk egy kígyókereskedőhöz megyek. Hát én vagyok az idióta. Na. Nice. Felderítjük a terepet. Az már haladt. Szép. You'll feel the sting of my venom. I'll end you, Mistios. Gyere!
Jó, fakker! Jó! Jó, itt egy Jézusom! Jó? Fog halni. Ne. Ja, ez múltkor is ezt néztem be. Ne. Aj, már megint elrontottam, igen. You can't stop me! I'm surprised you're this weak. Így. You're simply delaying this. Azt hiszi, hogy cseles, de hát itt van. Mondjuk azért, tehát láttátok? Hogy ott mennyi ki jó volt? Hát hagyjuk már. Még mielőtt. Jaj. De különösen óvatosnak kell lenni a vadállatokkal. Gondolom körbe rakta itt a táborát vele, úgyhogy... Jó, hát erre lehet mondani, hogy... Hát, egyértelmű, nem vaddisznókat fog tartani a sátorban, értem, de azért... Na. Hát jó, én szerintem ez így... ez így okés. Jó, és akkor vissza kéne menni. Jelenteni. Tehát, de hát most én értem, de hát ő egy kígyókereskedő volt. Nem hiszem, hogy ő volt a főember, még mindig. Nem azt kéne kideríteni? Mondom, most ha jelentek, akkor majd erről fogunk elbeszélgetni. De legalább kígyót már nem kapnak az emberek. Hihetetlen. Nem tudom, hogy olyan nagyon gyanúsnak tűnik. Ott áll, és akkor térfigyelő kamera. Mindegy, jó. Megkerüljük. Jaj, nem, ez már megint ilyen ház, de nem fog ki rajta, most már tudom, hogy lehet bejutni. Tapasztalat. Na, ereszkedjünk le? Normálisan, lehetőleg? Így, igen. Looks like your situation's improved since we last met. The danger has passed for now. But while those monsters are out there, no one is safe. Már eltűntek. A group of fishermen tied you up. They were being used by a snake dealer working for enemies of Athens. What did you do with them? I showed them the error of their ways and sent them on their way. They won't be bothering Biztos you again. elégedetlen I'm lesz. glad no blood was shed. Ja, But how do you know they won't return? I made it very clear that doing anything stupid would make me angry. Azt, That must have hát been a tényleg, terrifying ez experience for elhangzott. them. Thank you for your help, Mistios. I'll be sure to mention this to Pericles. De most már tudják, That's everything elég, that hogyha is rájuk nézek a Time to szememben. return to him and find out what these Athenians know about my mother. Na. Akkor... Lehet, hogy csak jobban be kellett tölteni a játékot, mert most már viszont nem akad úgy. Legalábbis nálam, aztán majd kiderül, hogy felvétel alatt mennyire. Azon gondolkozom, hogy lehet, hogy kéne változtatni. De nem, nagyon tetszik egyébként ez a skin. Így kéne végigjátszani. Milyen jól néz ki. Igen, mint mindig, de...
Periklész rezidenciája. Legalább itt szittem szabadon. Járkálhatunk, és itt is vagyok. Na, újra videó. Cassandra, it's you! Phoebe, You promised we'd see each other again, and now we have! I also said stay out of trouble. Which I have! Okay, almost out of trouble. How did you even get here, Phoebe? Well, I did make some drachmi working for Marcos. So you paid someone to bring you to Athens? Not exactly. Phoebe, I needed a drachmi for when I arrived. I couldn't use it all to leave, and I didn't want to wait any longer. So I sneaked on a ship. Don't worry, nobody saw. I just can't believe you made it. I don't remember much of Athens from when I was a baby. But every once in a while, something feels familiar. It's nice. Úgy veszem, mint valami öregember. Hát amikor még 9 éves voltam, és a Marika óvónő... De tényleg. I can't believe you're here. Me either. I can't believe we both made it to Athens. It's so much different from Kefalonia. But what are you doing here? I'm here to get you ready. I have to make sure you leave all your weapons and change into these clothes. So you somehow work here? For Pericles? No, for Aspasia. How is it you're working for Aspasia? Well, I did get into a little bit of trouble after I got to Athens. I may have been a leader of a small group of orphans that tried to cheat Aspasia. We didn't know it was her, though. And you convinced her to hire you? No, she asked me on her own. That was lucky. I don't understand why I have to change. It's just what you do here. I felt weird at first, but you forget about it pretty fast. And my weapons? Don't worry, I'll take care of them. We don't want to scare people in there. Well... Én nem ijesztegetek, én elvarázsolok mindenkit az isteni kisugárzással, tehát nem tudják, hogy mivel állnak I szemben. think I'm ready to go in. You can't! Not like that, anyway. The Athenians like it best when you try to fit in. But don't worry, I have just the outfit for you. Ajajaj. Jó. I'll get changed. Megyem. Promise you'll take care of my things? Yep. Leave your weapons in the corner, and I'll come back when you're done. Rugalmas. Rugalmasnak kell lenni. I feel uncomfortable in this. Now you look like everyone else. You say that like it's a good thing. It is. If you want them to take you seriously, this is the easiest way. Trust me. Is that everything? You're all ready to go in. Don't worry. You've done scarier things than this. Ki I'm tudja. struggling to think of any right now. Are you sure I can't keep just one weapon with me? No weapons. Now hurry and go in. Oh, and don't leave without saying bye. Elköszönök én úgy. Here, Cassandra. The mighty mercenary and traveler has finally made her grand entrance. Only slightly late, too. Herodotus! Athenians have no problem letting me know when I'm not welcome. It's a relief to see your friendly face. Don't let the company here tonight intimidate you. I won't. Pericles is no king. He needs these guests to love him so that the people love him. And they, in turn, need Pericles. You're no different from any of them. Do you really think these people will help me? They will if you get them to trust you. And you've wisely dressed for the occasion. Appearing trustworthy is the most important part of being trusted, after all. Now then, come, let me introduce you to everyone. They may not look it, but this group holds the way to the future on the tip of their opinionated tongues. Ah, Sophocles and Euripides, for example. Two of the most celebrated playwrights to date. No one can throw stones as far as they can. They appear to be locked in some kind of intellectual struggle, as is their way. He's a writer of comedies.
Of all things, comedies, Euripides. I've heard of Sophocles. In my line of work, it pays to know who the richest and most famous men are. Hermippos has also written his fair share of comedies. You should drink more. Lately, his attitudes have garnered him more notice than his works. However, the fellow beside him, Protagoras, is a sophist worthy of as much praise as the great Socrates himself. Inviting Socrates seems like a good way to ruin everyone's night. I'm surprised they would let him in the door. Oh, don't let Socrates get under your skin. At least he wore shoes for the occasion. And the poor thing gesticulating like an ape is Thrasymachos. If you listen closely, you'll notice he and Socrates are actually arguing the same points. But the wind from his wild gestures deafens him to critique. That isn't at all what I mean. Where is Pericles? Oh, he never attends his own parties. Which reminds me, there's something I need to get his help with. Ide rángatni? Vile Socrates, always appearing where I least expect him. Warrior, protect me from his amorous gaze. Oh, Alcibiades, this is not a time for jealousy, but for love. Menni nem bír. Húha! Kezdődik. Let's not use Alcibiades as an example. Be good and don't drink too much. So, tell me, what does a Misthios like you think of a party like this? Nevetséges, kevésbé epik. This is going to be a long night. Party should be about vomiting up blood, not vomiting up poetry. These people are so clean. Hát If azért these tisztáknak guests nem aren't to your mondanám. own unique tastes, then just focus on why you came here in the first place. Thank you, Herodotus. Now, if you'll excuse me, Pericles is here somewhere, and I need to prepare him. If he's alone, I'll tell him what your brother said. Jó, Agreed. menjem. Pericles needs to know. I'll stay here and look for clues. I hope they know something about your mother. Me too. Nem lehet gyilkolni? Ja, kontroll. Tehát mennyivel normálisabbnak néz ki. Na, azt mondja, hogy... Mi? Ajaj. És tényleg mástól nem lehet információt találni? Jó, értem én, hogy általában honnan szokott jönni az infó, de azért... Nem lehet. Jó? Ezt nem hiszem el. Na. Nagyon fura hangokat hallom. Tehát kecske, nem Open tudom. this door or I'll kick it in! Don't mind her. She likes to watch. Look at you. Such Mert találkoztunk. authority. Such aggression. I can see why Pericles has taken such an interest in you. Did you come to join us? Nem It értem. sounded like someone was in pain. Well, it can sometimes be hard to distinguish between sounds of pleasure and pain. Had I known you were going to knock, I would have left my door wide open for you. I only came to this symposium to find someone.
Sounds like we can help each other then, doesn't it? You fetch us a bit of oil, I help you find who you're looking for. Maybe they're in here. She's not in there. I think I'll check all the same. After your display earlier, it's probably safer I get the oil. Obedient, too. I knew I liked you. Don't take too long. Na, Get the oil soon. All our fun will end. nem is tudom, hogy ennek örülnék-e, vagy sem. Legalább akkor lehetne normálisan vele beszélni, vagy nem tudom. Olaj. Most oda kell visszajönni, de hol van olaj? You just got here. You can't leave Nem already. elmenni akarok, hanem olajat keresek. Azt hittem, hogy elmondja, hogy hol van. Bocs. Olaj. 3 koma, mit csinál itt a fürdőben? Ilyen sötétben, ilyen hangulatvilágítással. Hát mi az a lámpa? Na jó. And so it isn't the rich and powerful, but A new face Oh. in Pericles' abode! Ha! That in itself is a remarkable thing. You must have seen me doing my impression of Cleon. I call it the Orange Ape. Tell me, what does it think? I am called many things. It isn't one of them. What do you call yourself then? Creature of many names? Cassandra. I wouldn't peg you as a Cassandra, but never mind. I'm Aristophanes, and this man is Euripides. Oh, go on. Introduce yourself. I'm Euripides. For a playwright, you're not much for words. Good men lead quiet lives, as old Euripides likes to say. Don't you, Euripides? Now, if you'll excuse us, I was just about to dazzle this old dog with my impression of Pericles. I call it the wooden board. The man is your host. Under every stone hides a politician, I always say. And Pericles is no different. Uha, hát lehet, hogy ezekhez a beszélgetésekhez valóban, tehát nem tudom, lehet nem vagyok elég bölcs, vagy tehát ezt tényleg nem tudom sajnos követni. Most tudom, kinek az intelligenciája. Na mindegy. Na tessék, itt az Just can't stay away. Aj, Did you bring the oil? komolyan mondom, ez a koma. De miért Periklészhez hasonlít? You've grown up in Pericles' home, and yet you're so different. No one is like Pericles. And he's only slightly more serious than usual, too. Athens is under siege, and he worries for her future. Which is why tonight is a fine time to celebrate what may be our last taste of freedom. When you walked in, you seemed like you and Socrates were... How I wish you were right. One day we will have that man in here with us. A valószínű, most is azt tervezi. I come bearing gifts. We're saved! Today, these women grieved for their sons. Na, egészséget These nektek. men worked the wall. But tonight, we forget all of that. Let's have some fun! What do you say? Care to join us? Nyomoznom kell. Now, it's time for you to help me, Ali. I'm looking for someone. All business right until the end. I like that. Na, Focus. I'm looking for a woman who fled Sparta a long, long time ago. Fled Sparta?
No one flees Sparta, but let's pretend she did. If she were stupid, she'd be dead. If she were smart, she'd do what Aspasia did. She'd earn her independence. The smartest and most resourceful women I've ever met have been in Corinthia. Theatera. I've heard they play some sort of role in Corinth, but I assumed it was the same as any other city. Oh, no. These women are unlike any other you'll meet. A force, and the only ones there with any smarts. Ali! Come back inside! Ooh, the celebration continues. When you reach Corinth, find Anthusa. No one goes in or out of the city without her knowing. Until we meet again, warrior. Anthusa in Corinth. It's not much, but it's a start. Na. Végül is egész normálisan elmondta, és korrekt volt, úgyhogy kap egy pluszpontot. Ah, the Mistios from the ostracism. Let's talk later. Of course, I only use the terms war or god or civility in the context of what can be observed. So I can observe soldiers fighting, but does that bring me any closer to understanding war? I haven't seen you around before, citizen. Perhaps you'd like to spare me conversing with this man of nonsense? Szegény. Sure, we can talk. What about? Before Protagoras changed the subject, we were talking about the next great leader of Athens, Cleon. Húha. Hát igazából nem is tudom, hogy ő ki. I'll change the subject again. I'm looking for someone. A Spartan woman. Spartan? Hopefully she's dead in the gutters. It's better than those mongrels deserve. I wonder, if you found the woman, even if you saw her with your own eyes, would you believe her existence to be true? This is getting nowhere. Forget it. If you don't want to discuss that, then what? Hát inkább semmiről. If you're an ally of Cleon, why would Pericles invite you? You're not from Athens, outsider. Here, we keep our enemies closest of all. Why isn't Aspasia here? Can you be certain she isn't? To observe her presence Hát ez is ki still van? Ez no mint aki guarantee szívott volna that she valamit. is here. Húha. In my opinion, it's just like her to cower in the shadows while we stand out here in the light. Kezdenek kétségeim lenni, hogy kiket támogatok. De szerintem ez Cassandra fején is látszik, mert valószínűleg én is olyan hasonló fejet vágok. This has been useless. Gyere. Hát vele mi? Hát nem tudom, ez a parti érdekes emberekkel van teli. Na beszéljünk inkább, szerintem mindegyik ilyen tudós, meg nem, vagy íróval, meg nem tudom kivel beszéltem. Velük nem, de ők nagyon ki vannak, és ők nem is lehet, úgyhogy... I suppose you've come in here to mock me for my fight with Euripides. Nem. Azt a... Úristen, most komolyan ilyeneket lehet mondani. Hát mondjuk ez azért nagyon nem illik ide szerintem. Tök mindegy, hogy most egy harcos sem, vagy sem. Spare me. I'm only looking for clues to help me find a Spartan woman. A Spartan woman in Athens. Sounds intriguing. Though, if you expect me to notice someone other than myself, you expect too much. You could talk to Euripides.
He's the second most worldly man here. That pediculous Xanthodontus exophthalmic Morosov. But he doesn't talk without a drink. I have no idea what that meant. No, you don't. You want to get Euripides drunk? Are you hoping he's gonna make an even bigger scene than you did? Ha! We both know that's not possible. But you're a feisty one, to say the least. All right. If nothing else, this party could use the help. You'll need to pick the right wine for this task. The kitchen should have what you need. Let me know when Euripides is done in, and I'll slip away unseen. You're awfully worked up over Euripides. You sure you're just friends? I'm never just anything, foreigner. Though I confess, Euripides and I hold a bond deeper than brotherhood. Why he slams it with a banal young plaything, Aristophanes, I will never know. How do you know Pericles? I believe you mean to ask me, how does Pericles know you? I'm the greatest dramatist in the land, mentor to Euripides, lover of Asclepios, father of theater, and so on, and so on. I'm sure it's a real honor to have you hiding in his kitchen. I'll get the wine. Wonderful. Now, if you want some friendly advice, Aristophanes cannot stand sweet wine. I've seen what it can do to him. Absolutely, horrifyingly delightful. It wouldn't be a party without someone losing their stomach. I'll let you know if your plan worked. Save for that arrogant playwright. I don't see many distinguished guests in here. Can I help you with something? I'm here for your sweet wine. Yes, take it. But get out of my kitchen. I'm very busy, you know. De jó. How's Euripides? Drunk? Jó. I'll get the wine. Wonderful. Jó, már megszereztem. Na. It's come back for more. Care to see my impression of Protagoras? I call it the flapping bladder. Ezt nem szeretném tudni, hogy miért. Miért kapta ezt a nevet. When I need to relax, I start a fight. For you, though. Quickly! Bring him some wine so that he might say something clever. Ó, hát itt van. After my argument with Sophocles, I think I'd rather keep my head clear. You and Aristophanes could both use a drink. A competition? Ah, wonderful idea. Euripides seems quite... Well, if you brought us some wine, I wouldn't be opposed to showing this young one how we argives drink. Why don't you just apologize? It's he who should apologize to you. Sophocles is a friend, and one good friend is worth an entire family. Let's conjure Dionysos, shall we? Az a nézés! Ah! This is pure swill. Amateur. In my day, this would be considered nectar of the gods. Another round! Húha! Ready for more? Hát mennyit öntök én, hogy ilyen hamar lecsúszik? Hát mondjuk nem olyan... Yeah, I can hardly stomach this pig's piss. I could outdrink both of you with one hand. Let's have some more! Húha! You ready for another? Kicsit csak feltűnő. Na az a néző, komolyan mondom. This wine is terrible. You, I like you. Who brought you here? I brought myself. I'm on the trail of a woman who fled Sparta a long time ago. Fled? Why? She lost 2 children. She had no choice. She fled to heal a broken heart.
Euripides, write her into a play. I've heard Spartan mothers go to a sanctuary in Argolis to beg Asclepios for his divine pity. I should know, it's my home. After what she went through, I'm not sure she'd trust priests. Oh, then she sought my friend, Hippocrates. He's a physician, best of the best. He still keeps his office in Argos. If she went to him for help, there's no doubt he'd have given it. I love getting drunk and singing. Come back if you want to sing with me. I'll think about it. Hippocrates in Argos. Here I come. Na, hát akkor azért megtudtunk dolgokat. How's Euripides? You can stop hiding in here. Euripides won't know. Hiding? Heed this. War has come to Athens. First they take our homes, then they take our heads. I intend to be found with at least my dignity intact. If you see Pericles, tell him I said thank you for another... No. És itt van, lehet ezekkel csinálni. Yes, you come and talk to this infuriating elder. I've had my fill. If it isn't the one who agrees that knowledge is most important. I think we agreed our use of that knowledge couldn't be more different. You remember. Perhaps our conversation can continue. You really intend to use this young destruction to avoid the point being argued? You have been arguing a single point all night and no one has a black eye? You have my attention. We're discussing the nature of rules. Where better to do so than here. I'll ask you the same question I asked Thrasymachos. Would you agree that the act of ruling is an art? It is an art, as all worthy undertakings are. That is not up for argument. Yet, medicine is for the betterment of the patient, and not the physician. Carpentry improves the building, not the builder. Then, is the art of ruling not for the betterment of the ruled rather than the ruler? Don't be absurd! I've seen enough of the world to know that there are no just rulers. Even Pericles is self-serving. Is a Spartan general who brings order to his troops, thereby saving his own life, self-serving? I'm not sure that's the case. Ruling a city and fighting in battle are different things. By practicing the art of war, doesn't the general guarantee some of his troops a ferry ride to Hades, when a swift retreat would save all their lives? You just said a general isn't self-serving when he brings order to his troops. Then you said he is self-serving because retreating would save the lives of his men? What are you trying to say? I never tried to say anything. But you just said those things. I said the words, but I didn't say anything at all. I only attempted to gain your view on the matter. You're wasting your time. Aspasia. Persze, ő mindenkivel szót ér. I couldn't help but notice your talent for debate. Well done. Socrates is an interesting character. Ah, Phoebe. Pericles has retired to the balcony already, has he? His ability to sneak off and sulk is second to none. I can go get him, and Cassandra can help. Everyone listens when she talks. That'll be fine. Run along. Cassandra will be right behind you. Now, allow me to introduce myself. My name is Aspasia. I had to go to great lengths to cover up your work in Megaris. Megaris? I did what I had to, and I'd do it again.
I make no apologies. We do what we must to survive, and there's no shame in that. It's how you got here, how I got here. The clothes, they fit you well, I trust. These may be the nicest clothes I've ever worn, but I feel a bit uncomfortable, to be honest. You never really get used to them. It seems we have the attention of the entire room without a single eye being fixed on us. If you'd like to talk, do it now, and do it discreetly. I'm searching for a woman who fled Sparta with her child years ago. I was hoping you might help. What clues do you have to her whereabouts? A physician named Hippocrates may have seen her in Argos. He's a good man. If you find a woman named Agathi there, do let her know Aspasia sends her regards. What else? Alcibiades gave me the name of a woman in Corinth. I'm sure he did. My dear friend, Anthusa, is the only one I know who's enjoyed a life in Corinth through legitimate means. Mostly legitimate, anyway. That's all I have. There is another option. In a former life, when I needed something done or someone found, I contacted a friend. An admiral of a sort. What's his name? Her name is Xenia. When we last spoke, she was in chaos. A word of caution. When you go to her, be on your guard. Sea life makes a monster out of most people. Thank you, Aspasia. When you're done, return here. Together, we will find who you're looking for. Now do me a favor and get Pericles to come down here and greet his guests. Perhaps later. First, explain to me your point again. Na, és itt egy vágás. Most folytatom itt a küldetést. Fel kellene mennem. Már csak hol is van itt lépcső vagy valami. Ez a konyha volt, azt hiszem. Hol lehet itt felmenni? Ja, hát itt tényleg. Hát nagyon érdekes szituációkba keveredtem, érdekes emberekkel. Nagyon sok mindent el tudtam képzelni ezekről a párbeszédekről, hogy majd mi fog elhangzani, de ezek között nem ilyenre számítottam. Na de akkor most azért foglalkozzunk komolyabb ügyekkel. Cassandra! Vagy ténylegesebb haladás. I didn't send for you. No matter how you've dressed for my party, Phoebe shouldn't have let you in. Azt a... Phoebe did nothing wrong. Aspasia asked her to let me in. Of course she did. I can't say I'm thrilled about going down and speaking to everyone. Technically, you're a guest. If you join Herodotus and me, that should be enough for her, don't you think? You really don't want to go downstairs, do you? When your days are spent speaking in front of crowds, you begin to crave these moments of silence. Ott esik olyan, mint egy sztár, emberke. Phidias was awaiting trial, but you had me get him out of Athens. I figured you, of all people, would want to follow the law. Phidias is a very dear friend. I didn't want to risk him being found guilty. And of course, there were other threats. So you knew? I know he's delusional, but one day when you have a friend you'd do anything for, you'll understand. Why send Metiochos to the fishing district if it's dangerous? I would never have sent him into danger willingly. It seems you have many loyal friends. My people are important to me. Hát... Your life is in danger. Yes, Herodotus was saying. This cult doesn't worry me. I have my life threatened by far worse people every day. My true concern is Athens. I fear for her future. Hát én is aggódnék, érted? De hát azért,
hogyha most valamit kezdeni akarok, akkor azért az életeddel is foglalkozni kell, szóval hát ez nem is tudom melyik a... Spartans outside the walls, people crammed inside. I don't envy you. Even so, there isn't another city I'd rather live in. I can't say I know how that feels. When you find your place, you'll know it. Aspasia sent me to see what's taking you so long. Tell Aspasia I'll be right there. I suppose this is where our conversation ends. Thank you again for helping me. I hope my guests are able to help you in your search. Time will tell. Az... Na, hát akkor szerintem most... Aha, és vége lesz. Ó, hál' Istennek, vissza a fegyverek, minden. Hol jöttem? Már nem láttam a kiutat sem, annyira mennék. És teljesen tudok azonosulni Cassandrával. El az Isten háta mögé inkább, és kész ezek a... Fújjaj! Ó, nem, vele azért... Szívesen. Ez teljesen ki van ez is. You look tired. Igen. Only of conversation. I think that's the most talking I've ever done. Amikor csak beszélni kellett You volna. didn't need a weapon after all. Are you... I've had enough Athenian hospitality to last me a lifetime. You get used to it. It's nice. What are you going to do now? Húha, úristen, már nem is emlékszem, hogy... There is a physician in Argolis that may be able to help me. You're sick? You've never been sick. No, I'm fine. Okay, good. Before you go, I heard something from Aspasia about Kefalonia. What is it? She said there was some sort of plague. You don't think... My friend, the blood fever. Don't think like that. Whatever happened on Kefalonia isn't our fault. I'll go myself igen, and ezt find már out if this plague láttam, even de happened, sajnos okay? itt úgyis rossz döntést hoztam valószínűleg. I knew I could count on you. Vagy hát, úgy érte rossz döntést, hogy... Igen. Valami van, mert egyszerűen visszamentem, csak akkor nem lehetett a sztorival még ott tovább haladni, mert ugye nem értem el, gondolom idáig. Úgyhogy... Not going to beg to come along this time? Nope. I'm happy here. And this isn't Kefalonia. That means you'll be back. That's very true. Plus, I really like working for Aspasia. She says she has a mission for me. Aj, csak nehogy legyen valami baja. I'll see you soon, Phoebe. Az a kölyök már szerintem legközelebb igazából Cassandrához. Na. Rengeteg, igen, rengeteg küldetés van, rengeteg helyre elküldtek. Na, gyors ideutaztam, és gondoltam itt megnézem, ha már most így beszéltünk róla, aztán el fogom felejteni, vagy valami. Na, gyors eladtam pár cuccot, meg fejlesztettem az egyik ruhán, mert éppen, hogy kifutott a bőr, úgyhogy így ez történt. Ó, ez nagyon cuki. Na jó, menjünk. Na most, én nem látok más quest. De ezek ugye ilyen más cuccok, ez a... Nem tudom miért lila, mindjárt kiderül, de... Most mi van? Mégsem. Nem értem. Found this ship of your own, did you? Yes, this building will be held by another.
miért támadtak rám? Hú, basszus. Hát... Jó, lehet, ez nem egy felelősségteljes döntés volt. Sőt... Azt a rohadt. Hát ez nagyon nem így nézett ki. Tényleg most Márkusz, vagy ki? Ő most itt van? Vagy... Hát nem teljesen értem, hogy itt most mit lehetne csinálni. Nincs semmilyen quest egyébként. Ki kell jelölni? Várjunk csak. Jó. Most itt egy vágás, itt Megarizba jöttem, vagy nem tudom, hogy kell kiejteni, én így ejtem. És mert hogy igazából ehhez van közel a két quest is. Itt nagyjából már mindent megcsináltam, itt két dolgot láttam, ami nincs meg, és akkor úgy három. Úgy gondoltam, hogy ezeket akkor itt megcsinálom, meg akkor itt folytatom a questelést. Hol van? Itt van. Ugye láttam egy látványosságot, amiről tudok neki beszélni. I could hear your footsteps. You'll be glad to know I've been to the statue of Athena at the Acropolis. If only I could have been there to feel your presence. Would you describe her to me? If Athens is a city of statues, then Athena is their guardian. She stands high above everything, on guard over the city. Yes, not just standing tall to protect Athens, but to serve as a reminder of the suffering those poor people endured during the invasion. Your turn to tell me something. You said a man tried to kill you. The man who rose up to kill the tyrant Xerxes was named Darius. He was of a new creed of killers, unlike any Persia had known. He was also the man hired to kill me. A killer of kings? Hired to kill a simple blind man? Why? I have your interest, do I? Tell another tale, and I will too. I'll be back with stories to tell. As soon Nagyon as you've seen one titokzatos. location, please return. Érdekes egy dinamika ez, kérem szépen, de hú, 45-ös. Azt hittem, hogy ez egy kisebb lesz. Jó, akkor nézzük meg. Ott. Ja, erre. Szóval vezetőt felfedezzük magunknak. Ki ez? Ha nem tetszik, megöljük. Ezért megölöm. Na nézzük. Ő is kint van. De várjunk már, déjà vu érzésem van. Ezekről nincs valami... Jó, ezt hagyjuk akkor. Na ez, ilyet még... Na, Fobosz. Küldetésünk. Off we go now. Itt van előttünk, menjünk. Nos.
Igen, értem. Privát terület. Annyira imádom, mikor megcsinálsz egy helyet, és azért még majd később, mikor már valami miatt elérhető pár dolog. Akkor... Na. Hát ezt nem hiszem el. Majd mondom, néha ez a legnehezebb itt. Gondoltam. Ezt nem lehet így elaltatni, tehát hogy... Nem. Hoppá. De ez mi? Hát... Néha tényleg nem értem, hogy nem működik. What are you? I'm just scaring myself. What do you think you are doing? Okay. Mi van nála? Nem akartam ennyi mindenkit kinyírni, de hát így jött össze, és akkor most nem teljesen értem, hogy... Tele nincsázunk mindenki. Nem hiszem, mert nem támogombokat. Vele mi van?
Oké, ez így... Na nézzük, mert most itt nem jutottam szóhoz sem, mert annyi minden történik. Tehát valaki meghalt. Egy nő. Szerintem, tehát hogy várjunk csak. Ő. Hát gondolom. Leleplezni nem tudok senkit, hát most ez nem teljesen. Ki ő? Milyen jó képességű? Hát ha az a 45-ös, az azért az nem jó. A varázsló. Na, mindjárt úgy megvarázsolom én. Your death will help me make my fortune! Now you're the Spartan turret! Can't keep up! Ez mi volt? Hát... Miért nem? Ja, oké. Jó, hát persze! Jó, most meg más néztem. Tehát tök jó. Jó. Na. Hol? De mi ez így? Rám tapad, vagy? Na még egy megvan. A zsoldosoknál. Ki volt ő? Fogalmam sincs. Mindegy. Most jön valaki, vagy? Vagy most fedezte fel? Na jó, hát nem tudom. Oké. Ja, azért nem kéne még ennyire szabadon járkálni, de itt már mindenkit megöltem, úgyhogy... Felmarkolom a jutalmat, és én szerintem távozok is innen. Szépen távozom. Hát igen, fogosz. Valami nem változik. Na. Kérem szépen, ezt is megcsináltuk, és akkor itt van egyébként a...
quest talán. Nem, mindig kilépek. Volt egy közelebb is. Vagy nem. Jó, akkor mindegy. Na, tehát arra. Hovasznak kell egy kis időt, itt nagy csaták vannak. Hagyjuk őket kibontakozni. De nagyon bátran belevetettem magam a vadon a lévő lovaglásra, de nem tudom, hogy kit izgattam fel ennyire, de most fokon fog maradni. Mi ez a rengeteg kérdőjel? Legyen az az első. Na gyerünk, Fobosz, bízom benned! Nem Fobosz nem ugrat. Come on. Na de. Let's go. Aha. Értem. Itt a helyszín, bemérünk mindent. Nem tudom, mi van ott, nem akarja le. Ja, ott van az a... Most, na például most, én nem tudom, hogy mi történt. Már 20-asok. De... Okay. Jó, nem tudom, nem működik sokszor a védekezés. Én ezt nem értem. Hát nem a billentyűzetemmel van a baj egyébként, szóval... Szóval nem értem. Teljesen, de... Mindegy. Aj. Ez azért idegesítő, mert tényleg nem... Tehát, hogy... Mit tudom én, mert volt olyan rész, amiben látható, hogy voltak 20-an, és sorba lehetett állítani, és ilyenkor meg nem tudom, van egy, és akkor így nem sikerül. Pedig ugyanúgy nyomtam a védekezést, ugyanúgy időzítve, tehát oké, hogy egyszer benézi az ember, persze olyan mindenkinek van, de hát konkrétan, nem tudom, akárhányszor csinálta, így mintha nem vette volna be, hogy védekezek. Hanem így kész, nem. Azt néztem, hogy 20-as szintűek. Ez nem hiszem, tehát ez nem befolyásolja nyilván, mert nem úgy mondom, csak az igen, ezt már az előbb sikerült elolvasni. Fú, nagyon. Új, hoppá! Ja. Így, ez egy kicsit... Hát, most repült. Na, Fobosz. Lelkes. It'll be
trouble if I'm spotted here. Someone out there. Itt jön ki, hogy mondjuk nyilván sokkal könnyebb lenne még nehéz fokozaton is akkor, hogyha fel lennének fejlesztve a cuccok, meg ilyenek. Valamit nem lehet. Mit nem lát? Hú, idegesítő ilyenkor. Igen, foglyok. Mit? Hol vannak? Jó! Itt! Okay. Fogócskázás, komolyan. Please, stranger. I don't think I can walk. Jó, mindjárt. Na. Hát így már kihívás több van. Ja, de ezt valószínűleg el kell vinni, úgyhogy még így gyors lesz. Kiszabadítom. Ja, ennyi. Jó. Szívesen. Thank you. Just take me to my potter's house. It's in the port of Gehries. Jó, de most ez hol van? Amúgy. Kikötő. Hát, oda tartok. Hihetetlen. Türelmetlen. De hova kell vinni? Milyen kikötő? Hát jó, itt. De volt valami quest. Ami tékozló. Fiú. Így. Arra. Na. Hát azért nem... They said something about getting what they were owed, but I have no idea nem what they szívesen lovagolnék így, hogy lennék hóháton. Come to think of it, they did look familiar. A group of bandits has been harassing the port I grew up in for as long as I can remember. Jó, kérdés, gondolom kiderül majd. Bemerészkedek ide a vadonba megint, de csak nincs már vaddisznó, megeszi a felát. Hihetetlen, hogy egybejárata van ennek a kikötőnek. Csak be ne verje a fejét itt nekem. Na. Látom, itt is pártai vezetés van. Ez a max sebesség, tehát nem azért megyek így, mert itt nem szeretnék esetleg jobban haladni. Na hát itt se focisták laknak. Na hát akkor bemegyünk. Csak persze, hogyha lehet választani két irány közül, akkor rosszat fogom választani, és nem itt
kellett volna. Azt gondoltam, hogy ott lesz valami főbejárat, de hát... Nem. Na, fobasz. Most a cipel volt, nem? Tehát, hogy leszállok. Egy krumplizsák, szerencsétlen. Na. So, does my enchanting rescuer have a name? De gyorsan talált. Well met. I'm Lykinos, famed poet of Athens. I have come to visit my dear pater and brother. Speaking of which, Timotheos, I'm home. This is the lovely Cassandra. She rescued me on my way here. De ki ez beszél? Húha, nincs itt senki. Ezt most vettük észre. Father's dead. What? He was killed a few days ago by local bandits. And this is how you tell me? I need to prepare for the burial. I suggest you do the same. For saving my brother. If you're as tough as you look, I could use your help with something else before you go. Can you believe him? We all grieve differently. Your brother just lost his father too. Ever since Timotheos returned from the war, he's been different. He fought for Athens? For a little while. So did my pater. Now they're both fishermen. Or my pater was, I guess. Give him time. I'll leave the brooding to Timotheos. You're a mercenary, right? I want vengeance on my pater's killers. Haven't you had enough bloodshed for one day? That's why I'm hiring a Mystios to do the fighting for me. And my brother said he could use your help too. All right, I'll stay and help. How should I track down the bandits Timotheos mentioned? Their hideout is rumored to be just west of here, in the ruined temple of Zeus. I'll make sure the bandits pay for what they did. Timotheos, you said you could use my help. My father served in the Athenian military. He deserves a proper military burial in his Athenian armor. But that armor was stolen from our home not that long ago. You want me to get it back? No. My father said he saw the thief running out of town after he stole it. But the merchant should have some Athenian armor. Tell him it's for Diocles' burial. They were friends. I'll get the armor for your father's burial. Hát, kész, szerintem... Olajt keresek. Páncélt hozok. Off we go now. Titkos elixírt gyártok. Szeretőknek. De így sem nem szerint a házas társak voltak. I should be careful. High security here. Miért van? Miért van itt magas? Nem is értem. Ezt a jelölőt kiveszem, mert idegesít. Na, aha, látom. Jó, hát akkor... Én úgy gondolom, hogy ezt még itt megcsinálom, biztos. Eljövök erre. Várjunk csak. Igen, ez nem lesz ilyen egyszerű, hiszen bejutni sem volt egyszerű. Látom már a kiutat, úgyhogy... Tudom, mi az a fákja. Na, Fobosz, most egy kicsit azért gyorsíthatnánk, igen. Na, gyerünk. Most már tényleg kiértünk. Nem kicsit, na. Hú. Őket hagyjuk érvényesülni. Na jó, kicsit közelebb megyek, hiszen azért van.
Nézzük, tehát itt van ez a rom. És akkor vannak páran, persze van náluk ráda, pénz is, fent nincsen ilyen. Egész. Egész korrekt. Hogy sikerül mindig kiválasztom a vezetőt? Győzzetek volna a kereskedők? Most nem értem, az volt, hogy... Ja, nem, csak hogy most... Jó, tehát megvannak még ilyen a banditák, és akkor... És akkor ment csak a kereskedőt kell megtalálni. Igen. Fobosz. A következő rész az azt mondja, hogy itt lesz. Ez a kék questek egyébként azt hiszem azt jelentik, de most nem akarok, tényleg nem akarok hülyeséget mondani, de azt hiszem az van, hogy ezek eltűnnek egy idő után, tehát hogy el tudod őket fogadni, de lehet, hogy legközelebb belépsz, akkor valószínűleg már nem aktuális, tehát vagy megcsinálod akkor, amikor, vagy nem. Nem tudom, hogy ennek mennyi a... Vagy igen, a határideje. De úgy tűnik, hogy ilyen is van. Chiere, would you happen to have any Athenian armor in your shop? It's for the Ecclesi's burial. Timotheus can buy his father's armor back if he likes. Won't be cheap, though. What do you mean? The Eccles sold me his armor not too long ago. Timotheus said his father's armor was stolen. Well, I have it here and I'm no thief. I also have another set of Athenian armor. Not as nice, but it'll do for the burial. I'll take the Ecclesi's armor. You'll take it when you pay me. Typical mercenary. Come back when you have the drachmi. De mindjárt megmutatom én, hogyha... Miket hazudott? Most gonosz leszek. Hát, hogy... I'm not ready to decide yet.
Annyi pénzem van. Ez nagyon drága. Én megölöm. Hagyjad már. Make up your mind already. Which armor do you want? Tudod mit? Diocles' armor should belong to his son. Hand it over. You think you can threaten me? It's not like I store a set that valuable with my normal wares. You'll find it over my dead body. That's a chance I'm willing to take. Standard Athenian armor. I could bring this back to Timotheus, or I could look around for his father's armor. Most... De mi? Hát most ez nem az... Be ready to meet Lykinos and Timotheus at the funeral. Igen. Egyébként ez milyen... Mert ezek a lila cuccok, ezek azt szokták, és nincs a térképen. Jó. Hát... Oké. Jó, mindegy, visszamegyek. És... Mondjuk tisztel. Nem, ez egyébként normálisan. Kérdeztem rá, meg ilyen tök bunkó volt. Tehát egy Mistiosszal állt szemben, nem igaz, hogy nem tudja, hogy mi ez a tisztelet, ráadásul nem is akármilyennel, úgyhogy remélem hírét viszik itt a faluba. Mi a helyzet, mert ez így tűrhetetlen. Igen, ezen a vidéken még nem jártam, ez látszik is. Ez mi volt? Oké. De ez mi? Hát de nem is ez... Oké. Én egyébként az állatoktól agyvérzést kapok. I should be ready to meet Lykinos and Timotheus at the funeral. Igen. Nem is értem ezt. Tehát, hogy... Hihetetlen. Még nem volt ilyen Assassin's Creed, hogy... Úgy néz ki, hogy minden résznek megvan a nem is tudom, tehát a... valami olyan eszköze, ami irreális módon megnehezíti a játékot. Ez az Origin szerintem a tűz volt. Tényleg, én nem tudom, hányszor haltam meg abból, hogy felgyújtottam magamat. Itt meg az állatok. Ez irreális teljesen. Szerintem nagyobb buffot kapnak, mint a normál ellenségben. Én nem értem. There you are. Do you have the armor I asked for? Here's the Athenian armor. This works. We'll be able to give him a proper burial after all. Every warrior should be buried in their nation's colors. Yes, that's true. Thank you for your help. You're welcome. Now I just need an offering of oil for the ceremony. Tessék, már megint az See olaj. what I can do. Thank you. It means a lot. I should go dress my father. Mistios! Any news? I took care of the bandits, Lykinos. I can breathe easier knowing my pater has been avenged. There's no chance those Malakas had any explanation for their heinous actions? I didn't find out why. All the same, I'll rest easier knowing they can't hurt anyone else. Thank you, Cassandra. Now you can focus on mourning. I should probably let Timotheus know about this. If you're staying for the burial, I'm sure an offering of wine would mean a great deal to my pater. Timotheus asked me to pick up oil as well. Where can I find the offerings? He did? I mean, you should be able to find what we need at the docks. I'll be back soon. Ezt nem hiszem el.
Ó, megöltem, na. Ezt nem teljesen értem. Mi változott? És miért? Na mindegy. Ez megint. Nem tudom kihoztani. Szabadíts ki a foglyokat, mi is volt? Ilyen sok minden van. Igen, ott van egy láda, foglyok, és még itt van valami, ott a tábla. Jó, hogy gyors a tábla. Kiszabadítjuk, gyere! Jó! És a kincs. Na nézzük, micsoda kincs lesz itt. Ezt érdekes, hogy most. Lehet, hogy még itt nem volt. Na. Ezt is megjártuk. És akkor most vissza. Komolyan mondom, hogy itt jó, hogy nem haltam meg a fivérek előtt. Hát el se hiszik, hogy megöltem a banditákat, egy farkas lenyomott volna. Na, az milyen gáz lenne. De ennyi, tehát Cassandrának itt ez a gyenge pontja. How could you be so stupid? More bloodshed, Likinos? Potter's death needed vengeance. I took care of it. You took care of it? You really think you will end there? Cassandra, you agree with me, right? Hát ez igaz amúgy. Timotheus is right. Provoking the bandits was short-sighted. If I recall, you were less concerned when you were getting paid. Nézd már, Someone else's father probably just died because of you. Then it will be your head next. You'd like that, wouldn't you? What? No! Why would you say that? You've been nothing but cruel to me since I got here. I'm sorry, Likinos. I just don't want to lose you too. We only have each other now that Potter's gone. We should proceed with the burial. Did you find an offering? I brought you both what you asked for. Then thank you from both of us. I can thank Cassandra myself.
I did what I could. I hope your father's journey across the Styx is peaceful. Lykinos, come. We must prepare the altar. In a moment. Mi ez a csípőre? I'd love to see you once more before you leave town. Please, find me after the ceremony. See you around, Mistios. Ezek a fivérek ilyen nagyon, tehát hogy, vagy most nem tudom, lehet, hogy már túlságosan hatással volt rám itt az est, meg úgy az egész, de mi volt ez a, nem tudom, ilyen bizalmi néző, tehát szemezés. Nem tán. Hogy világít a szemmel? Jaj, tényleg, az előző alkalommal megtanultunk meditálni, és el is felejtettem, bakker. Na. Visszajövök itt a jó emberhez. Igen, space shift. Igen, oda megyek. Gyorsabb lesz. Igen. Na nézzük, mit akar. My dear Cassandra, over here. Ajajaj. Do you have a moment? Jaj. I was hoping to have the chance to thank you for all you've done. Fizes. What did you have in mind? Poet may be my day job, but there's more to me than that. I am also a very talented cook. Allow me to make you a fabulous meal. Sok mindenre gondoltam, de erre nem. I'd like that. Great. There's just one thing. I'll need a little help hunting down some ingredients. Literally. Ó, ne, most tényleg? Ez azt akar, hogy meghalljak. Surely you can agree that I'm a lover, not a fighter. For how many bandits I've killed for you? It's pretty safe to say you're not a fighter. I have to compensate somehow. What do you need me to hunt? This dish calls for venison. Any of the beasts wandering nearby should do. Meet me at the cliffs near the Ipernistra camp once you find some. Jaj, aztán ezt a szerencsétlent megölik nekem. Na jó, akkor vadásszunk még szarvast. Jó, hogy nem már oroszlánt, hogy nem tudom, mit akar. Az hiányzik. Miért piros? Na. Én már látok is. És ez a baj. Ilyen farkas is van. Come on. Off we go now. Messze. Let's go. Nem. Gyerünk, fobasz. Megjártuk.
De még örültem is neki, na mondom, nem farkas kell, vagy valamit így, vagy vaddisznót levadászni. Majd jön ez, hogy jaj, a vadhús nagyon finom, hát vadászd le magadnak. Ja, hogy ő nem itt jó, nem is figyeltem. Jó. Ella. Hát hol főz ez? Jó messze. Ella. Átmegyünk. Úgy. Oha, úgy érzem, hogy valami romantikus. Hova hívott ez engem? Hát oda találni se lehet. Raktak ki gyertyával az utat, úgyhogy... Ajajajajaj. Let's go. Let's go. Micsoda egy szülőhelye, micsoda nevek vannak itt. Beautiful view. It certainly is. Did you manage to hunt down our food? Here's the meat. Perfect. I'll get started. Please, make yourself comfortable. Na jó, kajáljunk aztán. That was delicious. I told you I could cook. Was the food worth it? Vagy hát azért ezt nem mondanám. Jó, mondjuk megúsztam. Jó, hát látszik, hogy jól érezte magát, mit tudom én. The company was certainly worth it. I'm having a really nice time. I can hardly believe someone like you wants to spend time with someone like me. Hát akkor örülj neki. Truly been blessed by the gods. Fighter or not, I'm sure it takes a lot to be a renowned poet in Athens. I may have exaggerated my accomplishments as a poet a bit earlier. The truth is, I'm not just home for a visit. I ran out of drachmi in Athens. Why lie to your brother about this, or to me? Timotheus has always been my father's son, in every way. They both fought for Athens, they both worked in the family business. Timotheus' path was never for me, so I left for Athens to strike out on my own. You're afraid of what he'll think. He'll say it was irresponsible of me to leave in the first place. And he's right. I don't have any drachmi, or means to earn it. Hát... És mit... Mégis jól főzött, tehát akkor szokásnak kéne, hogy legyen. Aztán majd foglalkozik a költészettel, abból szerez pénzt. You're an amazing cook, Likinos. If you're looking for a way to make a living, you should start there. I guess everyone needs to eat. Besides, any skill that impresses you is worth pursuing. You never answered my question, though. Why lie to me about your career? Isn't it obvious? I didn't want to appear a failure to you. From the moment I met you, I knew you were amazing. I'm just someone who's had to fight every day of my life. Still, you saved my life, Cassandra. I'll never forget that. Hát igen, well, ezért áldott vagy. I'm glad I did. This has been nice, Likinos. It really has. Na. Hát nagyon szép a kilátás. Én szerintem, mert most így elég sokat haladtam. Ez a kis, hát ilyen mellék, vagy hát időre megcsináltok quest, elég sokáig tartott így is. És még ott itt, tehát hogy még nincs is vége. Hát ez... Na jó. Ez lehet, hogy még itt megcsinálom. És itt egy vágás.
Ez olyan más ez a hajó. You reading my messages, Thomas? I may have taken a peek. Did you find what you were looking for in Athens? Few clues. This won't be easy. Well, it's a good start. All we can do now is trust the path. Herodotus, what's that island ahead of us? That, my friend, is the famous island of Salamis. The place where Athens defeated the Persians. It's in this bay that the great Athenian strategos Themistocles destroyed the Persian fleet and saved the Greek world from annihilation. You don't see many heroes like that anymore. Commander leading the helm! Hát lehet, hogy simán át is úszhattam volna egyébként. De mindegy. Így megtudtunk pár dolgot a szigetről is azért. Nem tudom, nem lesz. Jó. Hát akkor nem nyilván, nem engedi. Itt. Aha. Na. Cassandra, there you are. Am I interrupting? This is where I used to practice sparring with my father. After he retired to the fishing business, he lost interest. But I kept up the practice on my own. Doesn't training on your own get lonely? Are you trying to goad me into a sparring match, mercenary? I might be interested in some friendly competition. I don't think that's a good idea. Are you scared, Athenian? I just... Fine. Let's spar. Let's see what you've got. That all you got? I'm just getting started. Dude, nem lehet kivédeni. Oké. Filthy Spartans! Timotheus, are you okay? Come on, mercenary. Keep up. Please, you're the one slowing down. Milyen kitérései vannak? You fought well, Athenian. Timotheus? Timotheus, what are you doing? No. Stop. Stop. No. No. Stay back. Get away from me. I'm not going to hurt you. Don't you get it? I might hurt you if you don't stay away. Hát ez engem You're nem. not going to hurt me, Timotheus. You don't know that. I don't know if I could stop Na mi myself baja right van now. ennek? I know you're stronger than whatever this is. When I get like this, if I lose control for even a second, the terrible things I see myself doing. Timotheus. No, no, no! Stop! Stop! Just breathe. I'm okay. I'm okay. Thank you. You're safe, Timotheus. I promise. I feel better. Thank you. Would you mind staying with me for a moment? Whatever you need. Mi volt ez a sanda pillantás? Father handled coming back from the war so much better than I did. Any loud noise or unexpected hand on my shoulder and my heart burst from my chest. But he never flinched. Did you tell him? I couldn't bear to tell Father the reason I was discharged, let alone this. I wanted to make him proud. Why were you discharged? I lost control in a battle and killed one of my comrades. My commander and I were close, so he discharged me with mania instead of charging me with treason. When I returned from the war, Father never asked why. I don't know if he suspected or... Maybe he was hiding his struggles the way you hid yours. If that's true, he was strong enough to hide it from everyone.
I'm too weak to even hide it from you. Hát én igazi harcos vagyok. War isn't easy, Timotheus. Everyone comes back with wounds that never heal. Physical scars fade. I'm not sure the ones I have ever will. It's going to be all right, Timotheus. For the first time, I think it might be. I should check in on Timotheus and Lykinos at their father's house. Most, hogyha jól értem egyébként, most lehetett volna azt csinálni, tehát, hogy ők testvérek. Viszonylag, hát mondjuk így, hogy lehet azt mondani, hogy egész okésan megvannak. Elmegyek vacsorázni az a fiatalabbikkal, és így aztán átjövök, átúszok egy kis mini szigetre, és akkor itt is lehetőség van. Hát ennyi. Tehát megvigasztalni őket. Gyorsabb lett volna a hajóval, most már így rájöttem. De minden esetre van idő kielemezni ezt a helyzetet. Hát nem tudom, hogy mit mondhatnék. Ilyen szempontból azt hiszem nagyon sokat változott. Az Assassin's Creed is. Úgy tűnik. Hát azért Origins-ben meg ilyesmi nem annyira rémlik, hogy ez így annyira jelen lett volna, de hát oké, hát végül is Cassandra egy ilyen szabadúszó mondhatni, úgyhogy miért ne? De én úgy érzem, hogy mind a kettőjüket éppen visszahoztam az életbe. What's happened here? Úristen. This looks like one of the bandits that killed Diocles. Jaj, nem már. Ó, basszus. Whoever did this didn't take anything. De aranyos ez a kutya, na, gyere már játszani, nem lehet megsimolni. Lykinos, are you all right? They took him. The bandits who killed my butter took Timotheus. Where did they go? To the ruins of Mykine. Please, you have to help him. A francba. Na jó, gyorsan mentsük meg. Hihetetlen. Ezek olyan szerencsétlenek, mármint úgy érte szerencsétlenek, hogy mindig történik velük valami. Na, gyere, foboz, gyorsan. Hát, zárjuk le ezt most már, tényleg. Remélem, hogy nem fog meghalni, vagy nem kínozták még meg. Az a baj, hogy az ilyeneknek nem szokott jó vége lenni ám. Nem kellett volna, vagy hát nem tudom. Rá kellett volna hagyni a banditákat. Na, gyerünk, fogosz. Sürget az idő. Na. Hát ezt most nem gondoltam volna, azt hittem, hogy itt szépen lezáródik, és akkor ilyen nagyon romantikus. Hát szerintem észrevettek. Én úgy érzem. Na de. Itt. Jó. Mi ez a hely? Nagyon ismerős a felépítése, mint a kezdő helyen volt egy hasonló ilyen rom, és ott volt
Jó, hát itt azért vannak rendesen. Ráadásul nem kis szintűek. Sokan vannak. Erre nem számoltam. Ne. Death is coming, Mistios! At least it will be quick for you! I hope you're ready to die! Nem igazán terveztem meghalni. Just give up! Ne. Megint nem tudom. Jó, persze. Hát snitt egy vágás. Egyébként én nem tudom, rohadt zavaró, hogy nem vesz. Én nem tudom, hogy ez miért van. Nekem korábbi Assassin's Creed-eknél, amikkel játszottam, ebben benne van a Valhalla, Origins, igazából kb. Mindegyik, ilyen nem volt. Hogy ennyire ne vegye be azt, amikor védekezik, és nem, tehát nem a billentyűzettel van a baj, meg szó nincs ilyesmiről, hogy ez lenne a probléma. De
stratégiát váltok. Az a baj, hogy nem tudok, tehát ugye régen az volt, hogyha jól tudtál lopakodni, akkor ugye ki tudtad nyírni őket. Igen ám, de most olyan magas szintűek, hogy nem lehet egyhitálni őket. De most ezt nem tudom, hogy mennyire láttátok. Oké. I know you're planning. Így mit csinál? Just die! Run and hide them! You die here! Breathe your last breath! Die! Basszus ez. Do you even know what your weapon is for? You for long! There you are! Na. Én nagyon figyeltem, hogy ne roncsam már megint. És itt is vannak még foglyok. Kiszabadítva. Igen. És itt lent van egy. Sötétbe, komolyan. Szerencsétlen, hogy félhetett itt. De rossz, hogy folyton értél ki. Are you really trying to fight me? Menj meg! Nagyon újítottak a... De én sem érdeklem őket túlzottan.
feleséget kiszabadítottam, én úgy tudom, úgyhogy... Na, hát azt mondja, hogy... Ott egy láda... Azok is ládák. Hol van a tábla? Aha. Tehát akkor még itt nem voltam. Ezeket gyors elintézem. Azért nem engedem el, mert szerintem akkor el kell hagyni a területet, mert ugye menekülni kell. És akkor először gyors megcsinálnám a többieket. Itten profi Mistius szinten. Ezt az előbbiek alapján nem mondhatom. Minden esetre tényleg nagyon idegesítő amúgy. Tehát ez a dolog, ami van. Tehát néha így ugyanazt csinálom, és nem... Mintha nem is... Még csak azt látom, hogy oké, késő, mert nem tudom, valamiért másik kell időzíteni, vagy... Ilyenek. Ez a csodálkozás. De hát ezt sem mondhatom, mert nem. Úgyhogy, na, mindent megcsináltam. Feleslegesen nem öltem meg senkit. Úgyhogy most én kiszabadítom szegényt. Kicsit fáj. Na. És úgy néz ki, nem lett semmi baja. Gyere. Timotheus, we have to get out of here. Timotheus? Mi van? Where are they? Cursed Spartan dogs! Where are they hiding? You're safe, Timotheus. I promise. Cassandra? It's me. You're all right now. Who's again? Timotheus! You're safe! You saved us once again, mercenary. In more ways than one. The famed Eagle Bearer hasn't saved you just yet. It's nice to finally meet Diocles' boys. Who are you? I'm dear Diocles' business partner. Or at least I was. Until I had to terminate our arrangement. You mean you had him killed? A last resort. Our partnership funded poor Diocles' gambling for years. His mistake was gambling not with drachmae he earned from me, but with drachmae he stole from me. You are lying! There's no way our pater would ever work with you! Believe what you want. It doesn't change the fact that Diocles screwed me over. You got your payment in Diocles' blood. What do you want with Lykinos and Timotheus? Diocles may be dead, but I haven't received my drachmae yet. You expect me to pay? One way or another, yes. Enough! Let's finish this already. So be it. You're going straight to Addis. Dobtam ezt a fellökést. Nem tudom miért hátrálnak. Tehát ugyanúgy izé. Na jó. Thank you for saving me, Cassandra. There's something I've been meaning to tell you. I need to tell Cassandra something too. When I'm with you, the darkness inside me fades away. I didn't think I'd feel happiness like this again.
I'm the only reason you even know each other. Yeah. The fates have spoken. The gods brought us together. I feel it in the fiber of my soul. Úristen! Hát szerintem egy őkét a másik sokkal normálisabb, mint az, akit itt meg kellett menteni, de hát ezek megölik egymással, valamelyiket is választom, úgyhogy... I just like you as friends. Both of you. I see. If that's how you really feel... Well, thank you again for saving me and for everything. Goodbye, I guess. Uha, hát igen, ez van. Ha elutasítják, tehát tényleg így elutasításra kerül a sor, akkor ez a morcos valami és így hello kártya. De nekem esküszöm volt egy olyan érzésem, ha most valamelyik, tehát például a bátyját választom, mert egy pillanatra elgondolkoztam rajta, akkor eskü konkrétan szerintem az öccse az kinyiratja, vagy én nem tudom, tehát nem azért szenvedtünk ennyit, hogy egy ilyen miatt nem tudom, itt összevesszenek, úgyhogy én szerintem ez volt a legjobb döntés, de aztán lehet, hogy nem. Minden esetre. És szerintem itt folyik. Azt hittem, hogy sokkal hamarabb vége lesz ennek a sztorinak, azért csináltam meg, de hát nem gondoltam, hogy ez így elhúzódik. Úgyhogy tényleg hello, sziasztok, és nem sokára majd valamikor jön a kövi rész. Thank you.